Na szerbusztok kedveseim, sok szeretettel köszöntök mindenkit, itt vagyok egy újabb videóval, és hát bevallom őszintén, rég volt már, hogy jelentkeztem és egyáltalán beszélgettünk egy kicsit. Nem szeretnélek untatni benneteket, hogy miért is volt mindez, igazából ennek nagy része abban van, hogy egyrészt a munkám, ami szinte minden nap mindig volt valami olyasmi, ami elég sok időmet és energiámat elvette. Olyan órát is kellett tartanom, ahol többen nézték az órámat, készülni kellett, és még ugye, hát most erre mondhatnátok, hogy őszi szünet volt, és akkor igazán készítettem volna, csak hogy őszi szünetben pedig a portfóliómat írtam, mert hogy a pedagógusoknak azt néha kell írni, mert unatkoznak, és nem elég nekik az, hogy tanítaniuk kell, ezért önszorgalomból portfóliókat írnak, és feltöltik egy rendszer, és aztán néha úgy gondolják, akkor hívnak embereket, hogy minősítsék az ő munkáját, és akkor megmondhassák nekik, hogy ők aztán pedagógus 1, vagy éppen pedagógus 2 pedagógusok. Úgyhogy így vagyok most, nagyon sok volt a munka, de amellett, hogy dolgoztam azért az őszi szünetben, utaztam is, és ki is kapcsolódtam. Voltam Budapesten, és nem sikerült videót készíteni, de közös kommentálásunk volt nagyon jó ismerősökkel, és hát azt nem sokára fel fogom majd tölteni. Szerintem a YouTube-ra nem tudom, mert hogy szerzői jogokat sértenék, és akkor el is érkeztünk a mostani videónknak az apropójához. Az, hogy ti most a háttérben zenét hallotok, az nem azért van, mert végre eszembe jutott, hogy a háttérben igazán szólhatna egy kis zene, hogy ne legyen annyira nagy csönd, hanem annak egy nagyon komoly oka van. Kaptam ugyanis még néhány nappal ezelőtt egy levelet. Na jó, kezdjük az elejéről. Ugye tudjátok jól, és most látjátok is a képernyőn, hogy nagyon nagy rajongója vagyok Kun Zsuzsának, ugye ez már egy-kettő videóból kiderült, de akik személyesen ismernek, ők meg abszolút tudják. És én megvettem a legújabb lemezét, már előrendeltem, tehát nem aznap vettem meg, amikor már megjelent, hanem előrendeltem, így korábban hozta a postás. Nem a postás, de ez most egy másik történet, én vettem át. Meghallgattam a lemezt, ami nagyon-nagyon tetszett, szuper jó dalok vannak rajta, tehát csak és kizárólag ajánlani tudom. És úgy gondoltam, hogy eddig mindig, hogyha rákerestem Kun Zsuzsára YouTube-on is, mondjuk egy olyan dalt szerettem volna meghallgatni, ami egy albumról származik, tehát nem egy koncertfelvétel, hanem egy stúdió dal, stúdióban rögzített dal, akkor YouTube-on rákerestem, és akkor ott megkereste, mert hogy valaki ezeket már feltöltötte. Tehát akkor azt találtam ki, hogy akkor én is egy program segítségével a CD-lemezről átkonvertálom MP3-ba a számítógépre a dalokat, és azokat feltöltöm YouTube-ra. Ez meg is történt, és némelyik dalom már volt közel 100 megtekintés, tehát hogy annyian meghallgatták, és akkor hozzá is szóltak, hogy ez az egyik legkeményebb dal a lemeznek, szuper jó ez a dal, stb. És egyszer csak kaptam egy levelet Kun Zsuzsának a stábjából, onnan is az egyik hölgytől, aki egyébként ismerősem, a Facebookon is találkoztunk már, és ő próbálta még nekem korábban megszervezni, hogy találkozhassak Kun Zsuzsával, nem sikerült ez, és őtőle kaptam egy levelet, hogy én olyan jó lenne, hogyha ezeket a dalokat, ezeket az új albumnak a dalait letörölném a YouTube-ról. Nos, én ezeket megtettem, de ezáltal egy nagyon komoly gondolkodásra invitált engem, aki nekem levelet írt, hogy töröljem le ezeket a dalokat, ugyanis én most rákerestem arra, hogy Kun Zsuzsa koncert a YouTube-on. És hogy itt lejjebb görgetem, itt már kapásban, amit itt látunk, tehát csak hogy érthető legyen, azért kérte meg, teljesen jogosan kért meg egyébként a hölgy engem, hogy töröljem le a felvételeket, mert szerzői jogokat sértenék. Ugyanis minden lemezre, DVD-re, Blu-ray-re, mit tudom én mire, rá van írva, hogy az csak és kizárólag otthoni, nem szó szerint idézem, de valahogy így van, hogy csak és kizárólag otthoni sugárzásra engedélyezett, hogyha szeretném nyilvánosan vetíteni, vagy stb. Az alapjáraton tilos, az csak és kizárólag engedéllyel lehet. Na hát akkor most tessék megnézni, hogy amit most a képernyőn látunk, ahhoz vajon van-e valakinek engedélye.
Lehet, hogy azokat a neveket, azokat a csatorna neveket ki fogom feketíteni, amiket ott látunk, mert... Vagy lehet, hogy nem. Meglátjuk. Ugyanis... Én azt gondolom, hogy kapásból ez a kettő, így van, hogy Konzsuzs Arena koncert 2011 első rész, Arena koncert 2011 második rész. Ezek már kapásból kettőféle embernek is sértik a jogait. Egy részről ezt a Magyar Televízió rögzítette. Tehát aki ezt föltölti, a Magyar Televíziótól kellett engedélyt kérnie hozzá, másrészről pedig ugye azért Konzsuzsától is. Tulajdonképpen az ő menedzsmentjétől. De alapjáraton Magyar Televíziótól ahhoz engedélyt kell kérni, hogy ezt valaki feltöltesse. Pont. Itt látjuk alatt a Konzsuzsa kinevet a végén koncert az Erkel Színházban 2014. Na most az az illető, akinek ott a nevét látjuk alatta, nem néztem utána, hogy ő kicsoda, de lehet, hogy most mindjárt meg fogom tenni, és akkor megmondom, hogy egyáltalán lehet-e köze Konzsuzsához, ugyanis ő pedig a teljes komplett DVD-t töltötte fel, ugye az Erkel Színházban volt még 2004-ben egy koncertje Zsuzsának, azt ő feltöltötte ide, mármint nem Zsuzsa, hanem az a bizonyos, akit most ott olvasunk, Kovács Andor feltöltötte, csak hogy ugye elvileg ezt nem töltheti csak úgy fel, az csak engedéllyel lehet. És lehet, hogy 2004-ben, ugye itt meg megint esetleg azon lehet a hangsúly, hogy 2004-ben nem volt még YouTube, azt hiszem, és csak sokkal később töltötte fel, ahogy látom, 3 éve töltötte fel, ami azt jelenti 2013-ban, tehát több mint majdnem 10 év telt el a megjelenés óta, amire mondhatjuk azt, hogy oké, okay, feltöltheti DVD-t, hiszen úgyis már azóta nagyon sok év eltelt az embereknek, akinek már van, megvette, megnézheti, fönn van YouTube-on, ó, hát legyen fönn, nem probléma. Aha, akkor megyünk tovább. Ha ez még mindig nem elég, akkor megyünk tovább. Itt a következő. Konzsuzsa koncert Szolnok 2016. Május 12. első Stein. Na most én azt gondolom, most már tényleg azt gondolom, hogy az a személy, akinek a nevét ott látjuk a videó alatt, azt gondolom nem kért engedély Zsuzsától ahhoz, hogy felvételt készítsen a koncertjéről. Amit látjuk a Jöjj kedvesen, ide egy nagyon-nagyon szép és nagyon-nagyon jó kis dal, de elhangzik ez nagyon sokszor, hogy engedélyt kell ahhoz kérni, hogy valaki koncerten felvételt készíthessen. Néhány ilyen YouTube videót itt találni egyébként, tehát néhány hónapja föltöltöttek olyan Konzsuzsa koncert részlet videót is, amiben az alján odaírták, hogy Konzsuzsa külön engedélyével. Az teljesen korrekt, mert odaírták, hogy ő azt megengedte. Itt ezt nem tüntetik föl, de nem sokára után én nézek ennek a két névnek, akit most kijelöltem, de nem gondolnám, hogy ők kértek engedélyt. Még itt az Andor nevében megérthető, de Attila esetében azt gondolom, hogy ő nem kért engedélyt, és ő is ugyanúgy szerzői jogokat sértett, mint én. És ugyanezért persze azt hozzáteszem, hogy gyorsan töröltem az albumokat. Tehát aki azt gondolta, vagy azt várja, hogy meghallgatná azokat a dalokat, ugye feldöltem, és most keres, hogy hol van, hát jelent, hogy le kellett törölnöm őket, mert megkértek rá, mert különben a nyakamra jött volna vagy a menedzsment iroda, tehát a Zsuzsáé, vagy pedig az Artisius iroda küldött volna egy nagyon szép levelet, amiben kellett volna fizetnem, esetleg peres útra terelték volna a dolgot, nem tudom mi ennek a menete. Szóval ez abszolút ugyanúgy szerzői jogi sértés, amit itt látunk. És még egy érdekes dolog, még Zalaegerszegen volt koncertje, talán azt hiszem májusban Bródi Jánosnak, és akkor készítettem vele egy interjút a koncert előtt, ami megjelent egyébként egy internetes oldalon, és ott azt mondta el nekem Bródi János abban a beszélgetésben, hogy... Sőt, nem is ő mondta, hanem a menedzsere, hogy mindenféle engedély nélkül nem tölthetnek föl a koncertvideókat, és mondta is, hogy egyszerűen meg vannak lepődve, és hogy ne is említsem, hogy fent vannak a videó, mert fent vannak a YouTube-on az a Bródi Jánosnak az Aréna koncertjeiből részletek, mert egyszerűen teljesen idegesek, és ki vannak kelve magukból, hogy az emberek ezeket miért töltik fel. Tehát ugyanúgy most kereshetnék tovább, hogy Konzsuzsának a
koncertjeiről töltöttek fel videót. Nyilván ezt tesszük, az ez a Broadway jegyiroda, ugye ők is, ők engedéllyel töltenek fel természetesen, nekik nem kell külön leírni. De például, na itt, ezt mutatom, ezt. Koncsus Aréna koncert 2014, néhány dalrészlet összerakva. Na most ez pont egy olyan felvétel, amiről beszéltem, és ami tilos. És amire abszolút idegesek, hogy ilyet tilos csinálni. Nem tölthetünk föl. És most csak ugye Konzsuzsa esetében mondom el, de bármelyik előadót beüthetnénk. Van olyan előadó, akit nem zavar, hát hogy töltsék föl, főleg azokat nyilván nem zavarja, akik mint ismeretlen zenészek, előadók, őket lehet, hogy nem zavarja, de vannak előadók, akik már népszerűek, és ne töltsenek föl róluk, csak akik erre nagyon érzékenyek, és csak az ő engedélyükkel. És hát azért mondhatnám azt, hogy gondolhattam volna, hogy azért, mert azért ismerjük már valamennyire Zsuzsának a személyiségét, ő erre érzékeny, és ő tudjuk jól, hogy ugye balhé volt még e körül a bizonyos 14-es aréna koncert körül is, amikor a Magyar Televízió az M3 csatornát úgy szerette volna reklámozni Zsuzsa arcával is, csak hogy pont akkor volt még, ugyanúgy kint a városban, Budapesten, meg mindenfelé, Zsuzsa aréna koncertjének a plakátja. És neki ez így zavaró volt, hogy kétféle reklámban is megjelent az ő arca, ezért nem perelte be Magyar Televízió, csak megkértek, hogy akkor legyenek majd a jó fejek a cserébe, akkor rögzítik az ő aréna koncertjét. Tehát Zsuzsa érzékeny erre, gondolhattam volna, és lehet, hogy azért ő vagy az ő stábja szólt, hogy ezt igazán le kellene törölni. Na hát ezt szerettem volna röviden megosztani, hogy ilyen dolgok történtek velem az elmúlt napokban, és hogy felhívja mindenkinek a figyelmét, hogy a koncertekről lehet részletet készíteni, ezzel nem azt mondom, de az tényleg csak és kizárólag otthoni sugárzásra készüljönek el, és otthon azokat meg lehet tekinteni, de a YouTube-ra, a Facebook-ra sehova nem szabad feltölteni is. Mert lehet, hogy nem szólnak érte, de lehet, hogy lesz, aki mégiscsak szól. És lehet, hogy a szerzőjogi iroda is éppen olyan kedvében van, és szólni fog, és akármi nagyon csúnya büntetést is lehet ezért fizetni. Úgyhogy szerencsére nekem nem kell fizetnem, ez egy jó tanuló pénz volt. Úgyhogy csak mondani tudom még egyszer, hogy ezek a példák rettentsenek el, hogy ilyen koncertrészleteket, illetve éppen megjelenő albumokról dalokat nem szabad feltölteni YouTube-ra, mert van, akiket ez mélyen érint, és komolyan előfordulhat, hogy peres útra terelik ezt az egész dolgot. És most a zenét, amit hallatok, az egyébként Konzsuzsa legújabb lemezének az általam kiválasztott néhány dal, amelyeket én nagyon szeretek, hogy ez szól a háttérben. Remélem azért ezt a YouTube nem fogja kidobni, és akik hallgatják és Zsuzsa stábjához tartoznak, ők nem nagyon fogják kiszúrni. Úgyhogy amit ajánlani tudok itt a videó végén, hogy hallgassátok ezt az új lemezt, mert szuper jó, fantasztikus a jó dalok vannak rajta, és ha tehetitek, akkor vegyétek meg az aréna koncertre a jegyet, mert egy nagyon szuper jó koncertnek nézünk elébe. Március 11-én Szilárd névnapon lesz az arénában. Úgyhogy akkor ennyi voltam egyelőre, és akkor mostantól megígérem, hogy jobban fogok koncentrálni a gameplayekre, és mindenféle egyéb további videóra, amit feltöltök. És most ér véget a dal is, akkor én is most búcsúzom el. Sziasztok!